Első lépésben alapadatokat kell megadni, legyek minta karesz, e-mail cím, jelszó, itt bármit tartalmazhat, nincs kikötés, hogy milyen hosszú legyen, tartalmazzon egy kis nagybetűt, vagy egyéb karaktereket. Itt van lehetőség arra, hogy már is profilfotót töltsél fel, ha nem szeretnéd ezt, akkor a következő lépésre kattintva már is a második oldalra ugrott, itt látható is, és ez a regisztráció egyik legfontosabb lépése, ugyanis itt tudod eldönteni ezt, hogy milyen típusú profilt szeretnél, fiókot létrehozni magadnak. Kétfajta kliens és kétfajta partneri státusz van, ugye a kliens magyarul vásárlót jelent, míg a partner együttműködő személyre utal. A kliensnél ez a vásárlónál is van alkalmi kliens és támogató kliens. Az alkalmi vásárló nem törzsvásárló, ő katalógus áron fog rendelni, egy egyszerűsített regisztrációs folyamatról beszélünk, míg a támogató kliens egy olyan személyre utal, illetve ennek a fióknak a létrehozásával olyan fiók kerül kialakításra, amelyel azonnal minimálisan 20%-os kedvezmény érvényesíthető, illetve a hűségprogram segítségével ez a 20% kedvezmény akár 60-70%-os kedvezményre növelhető. Ha valaki nem csak kedvezményeket szeretne érvényesíteni, hanem esetleg jövedelemforrást látna a Lifecare webáruházában, illetve az együttműködésben, annak partnerként kell regisztrálnia, ugye a brand partner az a személy, aki a jóváért bónuszokat, illetve juttatásokat nem csak levásárolhatja, hanem pénzbeli kifizetését is kérheti. A mikrofranchise partner kimondottan karrier lehetőségével, illetve ígérvényével kapcsolódik a céghez, és van különböző további képzési, illetve juttatási rendszerekhez hozzáférése. Választjuk most a brand partnert, a bejelentkezem gombra kattintva már is tovább lépünk a harmadik oldalra, amely oldalon kérni fogja annak a személynek az adatait, akinek az ajánlásával, meghívásával vagy közreműködésével kialakítod a saját felhasználói fiókodat, tehát szükséged lesz valakire, aki már Lifecare-be regisztrált. Szükséged lesz az ő azonosítójára és az ő nevére. Beírom most az enyémet. És a következőben meg kell adni azt a formát, amelyben kívánjuk, hogy a cég felvegye velünk a kapcsolatot, illetve amelyben információkat fogok tudni fogadni, mondjuk ezt egy e-mailben szeretném, illetve azokat a témákat, azt a témakört, amelyben hírleveleket szeretnék kapni. Ezek különböző termékcsoportokra utalnak, illetve aki szeretne bevételi forrást a cégtől, együttműködő partnerként, az különböző képzési anyagokhoz fér hozzá. A következő lépés gombra kattintva bejön a negyedik oldal, itt látható, ahol kiválasztom a saját elérhetőségemet. Ugye először kiválasztom az országot, ez Magyarország esetében ez Ungria. Kijelölöm, kiválasztom a megyét, még meg kell várni, még az oldal újra betöltődik, tehát a Magyarországhoz tartozó megyéket kilistázza, azt mondom, hogy Baranya megye, és várok egy kicsit, betöltődik mindjárt a települések listája, és ki tudom választani a Baranya megyei települések között gyakorlatilag mondjuk most itt ezt. Ide írom be a címet, itt beírom azt, hogy Kis utca, mondjuk 3. Széria szám, ugye itt két mező van, két adatmező van a személyigazolvány számhoz, itt a másodikhoz fogom beírni majd a saját személyigazolvány számomat. Ugye ez azért kell, hogy többes regisztrációkat a rendszer kiszűrje. Itt a mobiltelefonszám, csak megépeltem valamit, itt van a nem megjelölése, a születési dátum, ne lepődjünk meg, a születésnapunkkor esetlegesen valamilyen információval vagy akcióval kedveskedik majd a cég, és a végzettség előtt egyelőre úgy látom, hogy fordítás alatt van, valószínűleg itt lesz majd az, hogy középiskola, főiskola, vagy pedig egyéb lehetőség. Igen, ez 2 órával ezelőtt még nem magyar volt, bár most sem egészen magyaros, mert ha van egy kollégium, meg hogy sok minden más, de mondjuk legyen mondjuk kollégium, és ide pedig a hobbihoz beírhatok bármit. Beírom, hogy bármi. Itt fontos, hogy bepipálva kell, hogy legyen, hogy elfogadjuk a Lifecare feltételeit, és a fiók létrehozása gombra kattintva már is kiírja nekünk majd a rendszer
az automatikusan generált 6 számjegyű LiveCal azonosítókat és a jelszót, amit az előző lépésekben pedig megadtam. Ez egyébként e-mailben is meg fog majd érkezni az adataink, tehát ha esetleg valaki nem írná föl itt, akkor ezt a kapott e-mailben pedig látni fogja.